Szevasz! Mit akarsz? Mondd meg, mit akarsz? Kéne egy kis pénz, baszki, fizessem ki azokat a kibaszott drogokat, amit vettem a múlt héten a drogbárótól, a Nigert. Meg kell értse, könyörök, kell pénz, nem sok, csak egy kicsi, csak egy kicsi, nagyon kicsi. Ugye adsz, mondd, hogy adsz. Nekem is kell pénz. Nekem is kell drog. Pénz is kell, és drog is kell. Neked is kell kibaszott pénz és kibaszott drog, honnan a faszból legyen nekem mindez? Miért nem adsz? Mondd meg. Nekem is kell pénz. Átbasztak a múlt héten. 11 lejt fizettem, és nem adtak mást. Csak cukrot és lisztet. Ennyi volt. Úgy adsz egy kis pénz, csak egy kis pénz, na. Egy adsz, ugye? Adsz. Egy hajóban nevezünk most már, mind a ketten. Ugye adsz? Nekem is kell pénz, és nekem is kell drog. De én megszerzem. És nem tőled. Na csá. Ugye most basszó? Mikor tervezted elmondani nekem? Nem terveztem elmondani ezt neked. Miért? Mi van köztetek és a másik fickó között? Mit ad meg neked, amit én nem tudok? Semmit. De kopacozunk együtt. Na csá. Mi a kibaszott nevét se árult el nekem. Nos, mi lassátok, én vagyok itt a kibaszott nagy drogbára. Ezt a csirkét szoktam szopni. Én ezt, mikor idegesök, oda kiülök, oda látod, oda. Én nem akarom. Én nem is ki. Micsoda. Na mi van, baszki, beszartál? Na, és te? Akarsz? Nem szopok, csak kicsi pénzé szopok. Nem is akartam, hogy szopjál, majd szemű leszop engemet. Micsoda? Ne menstruálj többet soha az én padlomra. Soha kibaszott életbe.